Üdvözöllek! Engedd meg, hogy gratuláljak a Eurostrings-en elért fantasztikus teljesítményedhez. Most pár szóban elmesélem, hogyan tudod javítani felvételeid minőségét. Először is limiterrel megnövelem a felvétel hangerejét. -5 dB-vel. Majd a nem kívánatos frekvenciákat eltávolítom, mégpedig 522 Hz-nél -6,4 decibelt, 902 Hz-nél -8,8 decibelt és 10 és 1,5 kHz-nél 10,1 decibelt. Majdnem kész vagyunk, már csak egy zengetőt rakunk rá. Nagyon vigyázni kell felvételnél, mert itt ezeknél a csúcsértékeknél mindenhol torzítást hallok. Tehát a mikrofon túl lett vezérelve. Erre oda kell figyelni. Ezzel kész is vagyunk, elkészült a felvételünk. További sok sikert és szép napot kívánok!